Hauer Miklós úr ismét ügyrendi kérdésben készült. Igen, tisztelt polgármester úr, tehát hogyan fogalmazzak, a testületülésünkön része van a Tibor országgyűlési képviselő, aki jelezte, hogy szót szeretne kérni, de vélhetően nem vette a polgármester úr észre, ezért jelzem, hogy ha ad neki szót, akkor néhány szót szólnak. Köszönöm. Mivel kapcsolatosan szeretne képviselő úr szót kérni? Valami ilyen a szabályozási terv, településrendezési tervvel kapcsolatos kérdésben szeretne a képviselő úr szót kérni? Vélhetően nem. De most arról folytatjuk a tárgyalást, én megígérem képviselőről, hogy a képviselőtestülettel meg fogom szavaztatni, miután lezártuk a napirendet, és utána meg fogom majd szavaztatni azt, hogyha a képviselő úr megmondja, hogy milyen kérdésbe szeretne szót kérni. Köszönöm szépen. Jó, akkor kérdezem azt, hogy van esetleg valaki részéről kérdés a jelen napirenddel kapcsolatban. Hauer Miklós képviselő. Köszönöm szépen, ígérem, hogy nem akarok a túlszereplésnek az ébe esni, de ez az előterjesztésről majd még kicsit konkrétabban az április 2-es pontjában is beszélünk. Ugye? Ami a 382.490-es ingatlant illeti, ott majd még az áprilisen is. Ez összefügg a kettő együtt. Majd. Jó, köszönöm. Köszönöm szépen. Köszönöm. Van-e további kérdés a testület részéről? Nincsen. Vélemény? Szitkovics Gyula bizottságának. Köszönöm szépen, tisztelt polgármester úr, képviselőtársak. Úgy gondolom, hogy most egy olyan fejezethez érkeztünk, ami a város életében a későbbiek során ugyancsak fontos lesz, hiszen mindazok a településrendezési dolgok, ami itt megjelenítődnek, ezek mind fontosak, mind a város, mind az itt élők személyek érdekében. A bizottságunk is ennek szellemében tárgyalta a határozati javaslatot, és mindkettőt 5 igennel támogatta. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van esetleg további hozzászólási kérdés? Nincsen, akkor kérdezem a tisztelt képviselőtestületet, hogy a határozati javaslatot azt támogatja. Kérjük, hogy előszavak erre a szavazási képviselőtestülettől. Képviselőtestület 12 igen tartózkodásnál szavazat nélkül fogadta el a határozati javaslatot ezzel kapcsolatban. Most ugye ilyen ügyrendi kérdésekben, ezekben a kérdésekben ugye napirend előtt kellene igazából kérni. Én nekem ugye senki nem jelezte azt, hogy hozzá kíván szólni, tehát azért én azt gondolom, hogy mivel az ülés vezetése az én feladatom, azért idő az, hogy nekem jelezze valaki, hogyha a szót kíván kapni. Én ismételten megkérdezem, hogy milyen ügyben kíván szót kérni a képviselő. Igen, nem. Milyen ügyben kíván? Igen, persze. Erre válaszolni, de a jegyzőasszonynak egyébként jeleztem előzetesen. Tehát alapvetően a menekülttábor kérdésében szeretnék hozzászólni, illetve azért itt most elhangzott személyes megtámadtatás is, tehát szeretnék arra is reagálni, de a város érdekében, a tábor ügyében szeretnék néhány percben szólni. Politikai párviadat kívánnak hívni, azt tegyék meg más fórumokon. A képviselőtestülettől pedig szavazást fogok kérni, hogy hozzászól egy menekült kérdésben. Jó? Köszönöm szépen, remélem, hogy a demokrácia jegyében születik. Nem demokrácia van képviselő, hanem a képviselőtestület tagjai szavaznak, és az a demokrácia, mert a képviselőtestület tagjai szavaznak. Tehát én azt gondolom, ez így helyes. Én azt hiszem, hogy mindenki azt a lehetőséget megkapja a testületben, hogy szót kapjon. A jelenlegi törvényi szabályozás pedig a polgármesternek biztosítja azt a jogosítványát, hogy annak a szót, akinek majd a testület megszavazó szót adjon, vagy éppenséggel akinek ő
szót szeretne adni. De én ezt a lehetőséget most átteszem a képviselőtestületre, a képviselőtestület szavaz arról, hogy szót adjunk-e Bana Tibor képviselőnek. Kérem a képviselőtestületet, hogy erről szavazzon. Képviselőtestület 2 igen, 9 nem és egy tartózkodással nem járult hozzá, hogy folytatjuk a munkát.